Szeretettel köszöntök mindenkit, még szinte el sem ment a koronavírus, tehát a SARS-CoV-2 már is itt van, a majomhimlő. Nem csoda, hogy nagyon sokan úgy érzik, hogy a biofegyverek, vegyi fegyverek időszakát éljük, és ez már az új világrendért folytatott harcnak a része is lehet akár. Szeretnék megkérdezni erről a témáról egy igazi szakembert, és hogyha nem haragszanak meg, akkor ez most nem Jakab Ferenc virológus lesz, akit 2020-ban személyesen Orbán Viktor miniszterelnök bízott meg a koronavírus kutatási akciócsoport vezetésével. Azért nem Jakab Ferenc virológus kérdezem meg erről a nagyon kemény kérdésről, mert róla nagyon kevesen tudták eddig, hogy az ő édesanyja, Jakab Zsuzsanna, dr. Jakab Ferencné valójában a WHO európai regionális igazgatója. Én szeretnék egy igazi, független és bátor szakembert megkérdezni, aki szintén nem akárki, ő dr. Letoha Tamásnak hívják, és itt dolgozik, mögöttem látható a Szegedi Biolabor, a híres laboratórium, és Szeged ugye élen jár világviszonylatban is az ilyen jellegű kutatásokkal kapcsolatban, úgyhogy kérdezzük meg dr. Letoha Tamást, akit most itt a laboratóriumában keresünk fel. Itt is vagyunk a Szegedi Biolaborban, és nem akárki ül itt velem szembe, hanem dr. Letoha Tamás, aki annak a cégnek, egészen konkrétan a Pharmacoidea Kft-nek az ügyvezetője, aki jelenleg Európa a legnagyobb gyógyszerfejlesztési programjában vesz részt, és egyébként 2014 év példaképe volt dr. Letoha Tamás, a miniszterelnök, akkori miniszterelnök Orbán Viktor adta át ezt a megtisztelő díjat, tehát nem akármilyen kutatóorvossal beszélgetünk, és ugye nem is akárhol. Én már korábban is beszéltem arról, hogy beszabadultam már ide a biolaborba, sőt egy fényképet is készítettünk egyszer a SARS-CoV-2-ről, a koronavírusról, illetve Szilák László professzor úrral is volt már egy beszélgetésünk, amit a YouTube törölt egyébként, ugye, ami önmagában nagyon durva és elképesztő, hogy egy névtelen valakivel leveleztem a YouTube csapatától, egyébként magyarul, tehát magyar nyelven írt nekem, és hát valószínűleg nem kutatóorvos volt, és ő felülbírálta azt, amit egy kutatóorvos mond szakmai kérdésekkel kapcsolatban. Tehát nagyon jól látjuk azt, hogy mostanában, minthogyha a politika, minthogyha újságírók, nem szakmabeliek irányítanának olyan kérdéseket, főleg a koronavírus kapcsán, ami igazából a szakemberek asztala területe lenne, úgyhogy végre itt dr. Letoha Tamással is nagyon sok előadásomon fölmerült doktor úr neve, és nagyon sokszor hivatkoztam is doktor úrra, főleg ugye a Hont Andrással készült interjú után, informálisan beszélgettünk már, de Persze. Most végre kamerák előtt nyilvánosan is ezt megtehetjük, most már egyfajta titokzatos emberként dr. Letoha Tamással tudunk beszélgetni, úgyhogy először is hadd köszönjem meg a bátorságát doktor úrnak, hadd köszönjem meg azt, hogy kiállt már a korábban is a nyilvánosság elé a koronavírus kapcsán is, és olyan nagy igazságokat, megdöbbentő igazságokat mondott már eddig is el, amit én azt gondolom, hogy mások nem mernek. Jól érzem ezt, hogy van a kutatóorvosokban, van a szakmában egyfajta félelem, mert én azért tapasztaltam, és sok mindenkivel találkoztam már orvosokkal is, és nyilvánosság előtt nem nagyon mernek bizonyos dolgokat elmondani. Persze, de ugye azért, mert ugye az értelmiségnek van egyfajta ilyen preferenciája az elfogadás iránt. És ugye most nagyon hamar belefut egy ember, ha egy kritikus, még ha egy racionális érvet is megfogalmaz, nagyon hamar belefutnak ilyen propagandaszavú lejáratásba, vírustagadó, oltásellenes,
álszakértő. Félnek a stigmától? És félnek a stigmától, de én meg ugye egy orvoscsaládból jövök, tehát gyakorlatilag én mindig azt szoktam mondani, hogy mikor az első videónkat megkaptuk, a barátaim mondjuk nézték a Péntek 13-at, mi meg nővéremmel néztünk az epeműtétet a apámmal, mert ő ugye azon képezte magát, és ugye engem igazából, hogy is mondjam, fölháborítottak, vagy megszólalásra kényszerítettek az, hogy a tudománynak bizonyos dolgait abszolút kiforgatják. Tehát és sokszor magát a modern orvostudomány alapjait rengetik meg, lásd mondjuk a keresztimmunitás, amin viszont például az egész vakcinázás alapszik, mert ugye ezt mindig el szoktam mondani, hogy Jenner annak köszönhette, hogy a himlő elleni oltása működött, hogy a tehénhimlő vírusa és a fekete himlő vírusa között van annyi átfedés, hogy a tehénhimlő által indukált immunitás az megvédi az embert a halálos fekete himlő ellen. Na már most gyakorlatilag a keresztimmunitás, mint olyat, azt lehúztuk a WC-n 2020-ba, pedig hát ugye koronavírusok azok jönnek-mennek, tehát ezek nagyon régen velünk volnak, és ez ezért relatív, tehát legalább akkora átfedést adnak, mint mondjuk a tehénhimlő és a fekete himlő vírusa között van. Tehát ez a fajta pánik hangulat, az tudományosan nem volt szerintem semmilyen módon indokolt, és a másik dolog, ami engem felháborít, hogy ha most itt végignéznek, tehát itt látják, hogy itt molekuláris szinten mennek a dolgok, jó, hát most ez ugye leginkább a szövettani labor, ahol ilyen szövettani metszeketeket dolgozunk föl, de itt hát mi molekuláris, tehát ami európai gyógyszerfejlesztési programban mi részt veszünk, az mind ilyen génterápia, tehát nagyon ilyen célzott molekuláris eljárások. De például az Alzheimer-kor kutatás, amivel szintén gyógyszeripari projektben vagyunk, ott sem már azt nézzük, hogy most egy beteg az miért buta, hanem azt nézzük, vagy miért butul el, hanem azt nézzük, hogy molekuláris szinten mi határozza meg aminósav szinten, hogy egy ember hajlamosabb az Alzheimer-korra. Na most jött egy koronavírus, 3 hét alatt megszekvenálták, tehát gyakorlatilag olyan brutál gyorsan, hogy január 13-án kikerült a netre a koronavírusnak az örökítőanyaga. Az örökítőanyagból ugye már tudtuk, hogy az aminósav alkotói, mert ugye a vírus az nem más, a koronavírusról beszélünk, mint egy fehérje burokba zárt RNS, tehát örökítőanyag. Gyakorlatilag lefordították azt aminósav szintre, és utána a tudomány megállt. Tehát ilyen nincs. Tehát a tudomány nem áll meg. A tudományban az a gyönyörű, hogy állandóan, hogy már mondom, tehát hogy az Alzheimer kutatásban is az a csodaszép, hogy nem azt, hogy arról beszélünk, hogy hú, hát bejön szegény Pali bácsi, már elveszítette a memóriáját, már azt se tudja, hogy fiú-e vagy lány, hanem azt nézzük meg, hogy milyen molekuláris markerek vannak Pali bácsiba, és már meg tudjuk mondani, hogy Pali bácsi majd el fog-e butulni egyszer. És ez mind az, hogy a molekulák összjátékának, a komplex összjátékából következtetünk. Jön egy vírus, benne ismeretlen szekvenciákba, és azt mondjuk, hogy hát itt nincs mit tenni, itt haza kell menned, és citromos teát kell innéd, meg 10 napig ott kell karanténozni. Ilyen nincs. Tehát a tudomány nem ennyire bugyuta, amennyire próbálják ezt, és erről szólt az egész. Kutatják még egyébként ennek a mai koronavírusnak az eredetét, ugye az a SARS-CoV-2 eredetét? Hát ugye, tud erről? Hát persze, hát ugye hát most... Tehát még most erőlködnek? Mert ugye az elején úgy tűnt, hogy igen, meg akarják igen. találni, ugye igen. Sokszor úgy tűnt, hogy a labor vírus eredet igen. felé billent el a tudomány, aztán nagy csönd volt, ugye küldtek Kínába különböző kutatócsoportokat, ott is rengeteg politikai itt nem csönd volt, hanem aki azt merte mondani, hogy labor eredet, az gyakorlatilag levadázták. Tehát itt Facebook cenzúrázta, igen, aztán már nem, most már nem. Vírustagadó, tehát aki azt mondja, hogy a tudomány képes arra, hogy összerakjon egy relatíve kis vírust, és azt tudja módosítgatni az egyszálú RNS-ét olyan szinten, hogy gyakorlatilag random szekvenciákat arra azt mondják, hogy vírustagadó. A hülye, aki azt mondja, hogy gyakorlatilag ez a vírus mindent megöl, és életében még nem látott koronavírust, az a vírus tudatos, aki az ember azt mondja, hogy hát azért a tudomány már van olyan szinten, hogy célzottan tudunk szekvenciákat vírusokba pakolni, arra azt mondják, hogy vírustagadó, tehát agyrém. Mert agyrém. Hogy azon a szinten van. Igen, azon a szinten van.
Tehát magyarul képesek lennének laboratóriumból, akár baleset, akár szándékosság alapján elindítani akár egy járványt? Inkább mondjuk így, hogy most már képes a tudomány, olyan szinten van, hogy célzottan képes vírusokat előállítani, tud random szekvenciákat. Mindig a probléma, mindig ez a biodisztribúció, tehát az, hogy ha előállítunk egy vírust, azért azt nem fogjuk tudni biztosan megmondani, hogy a szervezet melyik szervébe fog jutni. Azt tudjuk, hogy körülbelül hova lesznek a preferenciák, de szóval azért ez még nem olyan, mint az egyszer-egy, de az, hogy egy vírust képesek legyenek úgy, hogy vírusból kivesznek ismert szekvenciákat, egy másikba bepakoljanak, ez már 2003 óta gyakorlatilag közismert. 2003-ban történt az, hogy egy nagyon neves hímlővírus kutató előállított egy olyan egérhímlővírust, ami olyan szekvenciákat tartalmazott, ami képes volt antivirális kezelés ellenében is megölni az egereket. Tehát gyakorlatilag egy teljesen ártatlan vírust egy szörnyeteggé alakította, ami ellen nem hatott semmi. És ez volt olyan, vagyis hát bocsánat, én mondom, hogy amikor én már dolgoztam ebbe, mert 2001-ben kezdtem az Orvostudományi Intézeten PhD-zni, és akkor volt az én életemben az első olyan esemény, amikor tudtam, hogy a tudomány fölhördült, hogy ezt lehet, hogy már kicsit szabályozni kéne, mert eljutottunk arra a szintre, hogy egy teljesen ártatlan vírusból, tehát most tényleg nem akarok ilyen hollywoodi horrorisztikus, bár én ezt nem szeretem ezeket, de tényleg egyfajta laborszörnyeteget kreáltak. És ez nagyon ijesztően hangzik, és főleg úgy, hogyha 2003-ról beszélünk, tehát gyakorlatilag 20 év alatt igen. A politika, a kormányok erre nem válaszolnak? Tehát nem kellett volna már rég az ENSZ-nek erről értekezni, nem kellett volna már fölállítani valamilyen, olyan szakemberekből álló csoportokat, akik mondjuk ezt tudják monitorozni? Nem kellett volna erre valamilyen válaszokat adni? Hát igen, de ugye sokáig két válasz van. Akkor most mondjuk a naív dolgokat. És ezt ugye mindketten már beszéltünk róla, hogy megdöbbentő számunkra, még egy nem szakember számára is, hogy milyen alacsony szinten mozog az emberek természettudományos ismerete. Tehát konkrétan a vírusra, amikor jött ez a koronavírus, engem azért nem ért váratlanul, mert többször már voltak itt laborba forgatáson, kutatásokról vettek föl természettudományos, meg kicsit bulvárabb jellegű riportokat is. És sose felejtem az első ilyen, amikor pont a Szilárd doktorral volt egy felfedezésünk, amit aztán a gyógyszeriparban most már gyakorlatilag 10 éve hasznosítunk, és a koronavírus fertőzésének is egy központi eleme, és kijött egy hölgy a TV2-től, és akkor elkezdtünk beszélni, és mondtuk, hogy sejt. És mondta, hogy ne, itt sejt, ilyen kifejezést, ezt nézők nem fogják megérteni. Tehát gyakorlatilag van egy nagyon magas szintű alulműveltség. Ugye most valljuk be őszintén, bocsánat, hogy tehát jó politikussal beszélek, és itt ez nem a sértegetéseknek a helye, de ugye realistán kell látni. Hát a politikusok meg azt nézik, hogy az emberekre mire van szükség. Tehát egy átlagembernek nem fog az agyába fölmerülni, hogy hoppá, mi lenne, hogyha nem tudom, XY professzor csinálna egy teljesen ártatlan vírusból egy brutális, gyakorlatilag letális patogént, mert ők nem tudják ezt föltételezni, hogy ilyenre képes a tudomány, de aki ebbe dolgozik, és ugye engem azért érdekelt, mert mindig ez a génbevitel, génterápia, makromolekuláris hatóanyagok sejtbevitele, ez volt a témám, és ugye a vírus az mindig is azt úgy szokták mondani, hogy a vírus az a leghatékonyabb a természet leghatékonyabb génterapeutája, mert ő fogja, és az örökítő anyagát beviszi egy gazdasejtbe, ugye ez a fertőzés. És ugye ez nagyon fontos az, hogy a vírusok azok adnak egyfajta ilyen ihletet a tudósoknak, hogy lehet genetikai betegségeket gyógyítani. És például ez az úr, akiről beszéltem, 2003-ban megcsinálta ezt a nagyon patogén
himlővírust. Ő is egyébként a himlőkkel azért is foglalkozott, és tehát ilyen gyógyszeripari jellegű dolgokat is járt, mert génterápiára használták, mert a himlővírus, az egyébként most úgyis át fogunk menni majd a majomhimlőre, gondolom, az abba különbözik a koronavírustól, hogy ez egy kettőszálú DNS, tehát ez egy jóval nagyobb vírus, tehát ebben már bele lehet pakolni emberi géneket, és gyakorlatilag egy himlővírussal meg lehet, hát egy olyan, ami nem humán patogén, egy nem humán patogén himlővírus, az nagyon jól be tudna vinni emberi sejtekbe olyan géneket, hibás géneket, és ez egy nagyon jó kérdés, hogy miért nem szabályozzák, mert itt még azt se lehetett mondani, hogy ez egy eltitkolt akció volt, mert ezt bejelentették azt hiszem a Nature-be, tehát hogy relatíve egy nagy nyilvánosságot kapott, de hát gyakorlatilag utána elültek ezek a dolgok. Azt tudjuk, hogy ugye Obamáék aztán ezeket a gain of function kutatásokat aztán betiltották, de hát láttuk, hogy azért Kínában azért ment tovább a játék. Uh-huh. Mi lehet az oka annak most az ukrajnai háború kapcsán például, hogy az Amerikai Egyesült Államok is, lehet, hogy mások is, most ez került a hírekben, finanszíroz laboratóriumokat ilyen típusú kutatásokra, mondjuk Ukrajnában, tehát ilyen távoli országokban. Hát mindenki finanszíroz, tehát itt azért nem kell fekete-fehéren látni a dolgokat, tehát például a himlő kutatások az nagyon fejlett, vagy antrax, ugye az egy baktérium, de a himlő kutatások azok nagyon elterjedtek voltak, a vegyi fegyverkutatások egyik célja volt a himlő, próbáltak célzottan halálos vírusokat előállítani, tehát célzott az, hogy embercsoportokat, vagy bizonyos, hát igen, tehát hogy bizonyos célzottan patogén vírusokat előállítsanak, és ez nem csak az amerikaiak, hanem az oroszok is gyakorlatilag nyakig benne voltak. Ugye, ha valószínűleg volt, mert én is láttam, hogy Pentagon kiadott egyfajta közleményt, azt hiszem a múlt héten, hogy beismerték, hogy igen, ők együttműködtek az ukránokkal, de ők nem biofegyverrel, hanem pont ellenkezőleg, ők ugye védelmi kutatásokat finanszíroztak, és együttműködtek az ukránokkal, hogy a vegyi, meg a tömegpusztító fegyverek elleni védelem részeként, tehát most ezt mindenki ebből azt vonja le, amit akar. De az tény is valahogy az oroszoknál nagyon fejlettek voltak a biofegyverkutatások, vagyis hát a Szovjetunióba, és azért a Szovjetunió részeként Ukrajnában azért voltak. Nagyon... Hát ott volt az egyik már ugye nyilvánosan elismert ilyen baleset, igen. Amikor pont egy ilyen kutatásnál... Igen. Nem tudom, talán még a 80-as években. Igen, ugye, és akkor azt az amerikaiak... elszabadult. Igen, és az volt a vicc, hogy az amerikaiak mosták ki ott az oroszokat. Tehát szóval, hogy és akkor persze akkor tagadták. Igen, mindenki tagadta. Már tudjuk, hogy az egy kvázi baleset volt. Igen, és az amerikaiak segítettek elsikálni. Azért, mert ebben a dologban tehát itt ezek ez nem fekete-fehér dolog, hogy ugye az emberek szeretnek mindig, mint a futballcsapatban, hogy valakinek szurkolunk. Hát most itt a biofegyver kutatásokban, bocsánat, hogy azt mondom, akinek esze van, azok részt vesznek, és szóval ez azért nem a irgalmas szamaritániusok gyülekezete, hanem itt tényleg, hát itt azért fel kell készülni arra, hogy mindent, az informatikától kezdve a biotechnológiát, azt fegyverkezési célra is felhasználnak, és hát felhasznál mindegyik fél. Szerintem az a képmutató, hogyha ezt tagadjuk. Ja. Egy kormány vagy egy állam föl tud készülni, valamilyen szinten preventív jelleggel tud védekezni ez ellen, mert azért még egyszer mondom, ez nagyon ijesztően hangzik, és személyes tapasztalatom, hogy az emberek kezdenek félni. Igen. Az egész koronavírus őrület meg hisztéria után nem konkrétan csak arról beszélek, hogy félnek az új vírusoktól, nem tudom, új baktériumoktól, hanem attól is, hogy hányszor lehet még eljátszani velünk azt, amit a koronavírus kapcsán eljátszottak. Tehát két típusú félelemmel találkozom, de szinte mindenkiben valamelyik ott munkálkodik. Én most ezt tapasztalom. Így aztán garantált, hogy ennek a beszélgetésnek is baromi nagy lesz a nézettsége, mert az embereket ez érdekli, csak ugye nem tudnak eligazodni, hiszen amit ugye a médiából, meg a politikától hallanak, az vicc. Tehát azt hagyjuk. Én is ezért vagyok itt egy laboratóriumban. Szóval, hogy ez olyan dolog, hogy én is, amit nem ismerek, attól félek. Tehát
most például nem értek a kocsikhoz, tehát hogy és akkor mindig van egy olyan félelmem, hogyha mondjuk vennék egy kocsit, akkor engem könnyű átvágni, mert nem értek hozzá. De engem ugye ezek a molekuláris orvostudomány pedig rendkívül érdekel, és én teljesen máshogy látom. Tehát én azért kerültem be gyógyszeripari kutatásokba, nem azért itt ugye szegediek, hát nem nevezném őket szakembereknek, mindenféle ilyen, hogy én bizonyos népcsoportnak vagyok a bérence, meg bizonyos népcsoport titkosszolgálatának dolgozom. Nem, egyszerűen az, hogy teljesen más a nézőpontom, és sokszor még a gyógyszeriparban is. Mert én úgy látom, hogy a természet az tényleg kiismerhetetlen. És én tényleg félek egy természetától, tehát hogyha létrejön egy olyan vírus, ami rendkívül patogén, és a természetből előugrik, én is megrémülnék. De ha egy vírusnál jön, és ránézek, és emberi gondolatokat vélek fölfedezni a burok fehérjék bizonyos régiójába, font azokba, ami ahhoz szükséges, hogy a vírus bedokkoljon egy gazdasejthez, annak azért örülök, mert akkor ki tudom találni, hogy a létrehozó mire gondolt. És onnantól kezdve tudok, hogy célzottan hogy lehet, mert senki nem olyan őrült, hogy létrehoz egy olyan patogén vírust, ami ellen nincs védekezés. Például a koronavírusban, tehát ugye a Szilákkal beszélte, a Szilák az egy zseni. Tényleg egy ilyen magának való, magányos, de egy zseniális ember. Én tényleg azt lehet mondani, hogy a világ legnagyobb kutatóival dolgozok együtt, és a legnagyobb gyógyszergyáraival. Most ez nem a reklám helye, hagyd ne mondjak el, de a koronavírus elleni oltóanyag fejlesztésbe, vagy az oltóanyag gyártásba vezető cégekkel dolgozok együtt. Tehát én tényleg a top scientistokkal dolgozok a világon. A Szilák az nagyon kevés ember ért a fehérjék, vagy a fehérjék és a cukrozott fehérjék, tehát a szénhidrát kölcsönhatás úgy, mint a Szilák. Tehát ő egy ilyen magányos remete, akinek előbb-utóbb mindig igaza lesz. Tehát mi azt a Ezt a YouTube moderátora még nem tudja, aki letörölte a vele készült beszélgetést. 2007-ben felfedeztünk valamit, teljesen más úton indultunk el, gyakorlatilag akkor az volt a kutatás lényege, hogy lehet a testi sejtekbe célzottan úgynevezett ilyen fehérje hatóanyag, fehérje jellegű gyógyszereket bejuttatni, vagy akár nukleinsavakat célzottan. Tehát nem csak úgy, hogy rakod egy lipid nanorészecskébe, és akkor az száll oda, ahova a lipid a másik lipiddel kölcsönhat, hanem célzottan, hogy azt mondod, azt a sejtcsoportot akarom célba venni. És teljesen más oldalról közelítettük, és eljutottunk mind a ketten ugyanoda, és a Szilák mondta, hogy abból csináltunk egy szabadalmat, aztán az amerikai szabadalmi hivatal elfogadta, és igazából ez akkor kutatások vezettek azokhoz a dolgokhoz, amit a koronavírusba mi felfedeztünk, de igazából ez nem volt felfedezés, mert ezt már 2007-ben tudtuk. És a koronavírusban benne volt egy olyan, tehát a Szilákkal, ha beszélgetsz, jó, én látom ugye azt a YouTube videót, tehát ő próbál ilyen nagyon közérthetően elmondani dolgokat, de a Sziláknak igazából az a nagy varázsa, amikor elkezdesz velőle a molekulákról beszélni, amit megmondom őszintén, én se értettem, mert mikor először találkoztam vele a Szegedi Biológiai Kutatóba, akkor ő ilyen elkezdett kódnyelven beszélni, aminósav kódokat mondott, ilyen PP-rari, prolin, arginin, alanin, arginin, izoleucin, és ezek mindig egy adott funkciót biztosítanak a fehérjéhez. És akkor ezt én mondtam, hogy 2020 februárja volt, és olyan este visszajöttem ide a laborba, és Szilák fölhívott este 9:30, teljesen ki volt magából kelve, szóljak már a gyógyszeripari haver, hogy ez a koronavírus, ez meg van oldva, és akkor ugye hát én azt hittem, hogy hát ez valami vicc, meg minden, hát, mert tényleg akkor már ugye a februárban már kezd az emberek megrémülni az egésztől,
és akkor ugye aztán megrendeltük a tüskefehérjét, mert akkor már lehetett kapni Kínába kereskedelmi forgalomba, egyébként a kínaiak óriási pénzt csináltak, meg hát a biotechnológia ugye általában a koronavírus alkotóknak a piacra dobásából, mert ez is most tehát hogy mondják meg a nézők, hogy mi abba a valódi, hogyha te 2020 februárjában már laborba meg tudod venni a koronavírus alkotóinak a rekombináns, tehát laboratóriumi módon előállított változatait, de az ellen a vírus ellen a tudomány annyira nincs fölkészülve, hogy az egyetlen dolog, csak azt tudják mondani, hogy maradj otthon, és így át citromos teát. Hát ez a kettő nincs paritásba. Tehát gyakorlatilag februárban már tudták, sőt, voltak olyan kínai cégek, akik már elkezdték mutálni a tüskefehérjét, hogy nem csak vad-típusú koronavírus tüskefehérjét tudtál venni, hanem már akkor ők márciusban már mutáns verziókat dobtak a piacra. És akkor még Magyarországon, akkor ugye a 10 parancsolat volt, vagy az, hogy tényleg, hogy kezdjünk el imádkozni, és akkor tehát, és a lényeg az, hogy a Szilákkal fölfedeztük, hogy az egyik olyan motívum, ami minket elvezetette ahhoz a szabadalomhoz, ami 2007-ben beadtunk, és aztán az benne van a koronavírusnak a tüskefehérjéjébe. Tehát és akkor kezdtem meg gondolkodni, hogy és erre a szabadalomra, ugye én azért a gyógyszeriparban sokat ugye is szoktam hivatkozni, meg minden, és mindig azt szokták mondani, hogy jó, mert ez egy gyógyszerbeviteli típusú szabadalom, hogy gyógyszert vigyünk be célzottan sejtekbe, és mindig azt szokták mondani a gyógyszeriparban, hogy jó ez a szabadalom, meg tényleg nagyon jól megcsináltátok, nagyon szép, de az a célmolekula, amivel ti ezt az egészet, hogy túl sok sejthez képes kapcsolódni, és akkor jöttem rá, hogy ez nem lehet véletlen, hogy az a kis régió, ami túl sok sejthez képes kapcsolódni, az benne van a koronavírusban. Mert ugye ha nekem valaki adna nagyon sok pénzt, azt mondja, csinálják egy vírust, akkor biztos egy olyan vírust csinálnék, ami nagyon sok sejtet megfertőz, de azért nem annyira patogén. Tehát, hogy most ezt nem azt mondom, most félreértés ne essék, nem akarom itt elbagatelizálni a koronavírus áldozatokat, stb., de azért nem egy ebola, ami 50%, és rakok bele biztos egy olyan szekvenciát, aminek van egy adott funkciója, és az a funkció lehetővé teszi a célzott gátlást, és ez a szekvencia, ami benne volt a koronavírus, ez a világ egyik legismertebb heparinkötő régiója. Meglehetősen félelmetes, világ elé nézünk. Igen. Azért, és ugye, ahogy most majdnem azt mondtam, hogy mondtad, mert néha így tegeződünk a beszélgetés közben, csak a nézőknek mondom, együtt kenuztunk gyerekkorunkban, hát szegediek vagyunk mindenketten. Ismerjük egymást, persze. Ismerjük egymást, gyerekkorban is már találkoztunk, de nyilván itt most azért magázódunk. Szóval, doktor úr, említette már, hogy úgyis előkerül a majomhimlő. Hát hogy ne kerülne elő, persze. Amikor most nagyon érdekes volt az egész koronavírus történet, egyik napról a másikra megszűnt a korlátozások nagy része, a médiában a hírek, és minden a koronavírussal kapcsolatban, méghozzá azon a napon, amikor elindult az ukrajnai háború. Aztán ahogy már nagyjából az emberek is kezdtek immunissá válni a hírekkel, az ukrajnai háborúval kapcsolatos hírekkel kapcsolatban, akkor most pedig jött a majomhimlő. Tehát ez a sorozat, ez már szerintem a laikusoknak is fura. Mit lehet tudni erről a majomhimlőről? Ugye itt most sok himlőt említett doktor úr, egérhimlő, tehénhimlő. Mi ez a majomhimlő? Állítólag ez már volt a 70-es években is. Persze, Afrikában. tehát ez 58-ban detektálták azt hiszem először ezt a majomhimlőt, és ráadásul ezt egy olyan majomból izolálták, amin ugye fekete himlő elleni oltást teszteltek. Tehát ez gyakorlatilag ez nem egy természetes körülmények között tartott állatból izolálták, hanem pont egy vakcinált állatból. A majomhimlő is benne volt egyébként a biológiai fegyverkutatási programba, de az biztos, hogy
gyakorlatilag a majomhimlővel is azért történtek biofegyverkutatások. Most az, hogy ez a majomhimlő miért jelent meg, és miért terjedt ennyire, szerintem még egyszer az egyik dolog az, hogy sokkal érzékenyebb a detekciós készség, és hát bizonyára megváltozott ez a majomhimlő, az is biztos, hogy megváltozott annyiba ez a majomhimlő, hogy úgyfajta terjedési mintázatot ad. De ez még ugye az a szerencse, hogy ez a majomhimlő azért most még jelenleg nem halálos megbetegedést okoz, tehát mondjuk az arra érzékenyek, vagy a fogékonyakban is egy gyakorlatilag heteken belül elmúló, ilyen bőrtünetekkel járó gyakorlatilag fertőzést okoz. És hogyha biofegyverként számoltak annak idején a himlővel, vagy a himlővírussal, akkor ez azt jelenti, hogy lehetne ezekből a himlővírusokból gyakorlatilag halálos fegyvert csinálni, vagy ez lett volna a cél? Miért akartak ilyen irányba kutatni? Miért akartak volna? Hát a himlővírusok azt hiszem először azért kutattak, ezt nem, én akkor még nem, tehát azért a 70-es években is brutál komoly kutatások folytak, és szerintem a himlővírussal, a fekete himlővírussal pont azért kezdtek el kutatni, mert írtó halálos. De szerintem aztán később rájöttek a biofegyver kutatásoknak is hogy nem feltétlenül a leghalálosabb vírus a legjobb biofegyver. Tehát én megmondom őszintén, még egyszer, én egy nagyon máshogy látom a világot, mint a legtöbb ember. Ha nekem valaki azt mondaná, hogy egy biofegyvert csináljak, akkor én csinálnék egy nagyon jó terjedő vírust, ami relatíve célzottan bizonyos társadalmi csoportokra van kiélezve, nem patogén, belelépítenék egy olyan régiót, ami ellen tudok egy nagyon egyszerű és pamfli, mindenütt elérhető molekulát, heparin, és csinálnék egy borzasztó nagy médiakampány mellette, hogy ez aztán mindenkit megöl, és mindenkibe ki tudom mutatni, és onnantól kezdve gyakorlatilag kész a káosz. És ugye beszéltünk a koronavírus eredetéről nagyon sokat, és hát azért itt inkább az emberi gondolatok felé haladtunk, és a labor eredet felé haladtunk. Majomhimlőnél lehet ilyesmi? Kutatják? Ezt nézi már valaki? Tud erről valamit, doktor úr? Na most mondom még egyszer, tehát 2003-ban volt ez a dolog, Mark Buller nevű nagynevű himlővírus kutató, Amerika egyik legismertebb biofegyver szakértője, aki érdekes mód a himlő szakértelem, himlővírusok mellett a másik fő kutatási területe a koronavírusok voltak véletlen. Pont ez a kettő, koronavírus és a himlő. Igen, és szegény, és tényleg hát ő egy zseniális kutató volt, őt 2017-ben ért egy baleset, és tehát ő elhunyt egy 2007-ben 2017-ben egy bicikli baleset. Bicikli baleset? Igen. 2017-ben? Igen, 2017-ben ezt az illető urat egy baleset érte. Micsoda meglepő véletlen. Hát most az ember ugye nem kalambó, de ez tény. Tehát ő volt az az ember, aki talán a legtöbbet tudta erről a két vírusról, és ő is nagyon sokat tudott ezek esetleges biofegyverként való felhasználásából. És 2017-ben az illető úr halála mellett még volt egy nagyon sokkoló dolog, ami az megint egy nagyon-nagyon az emberekben egy nagyon ilyen, a tudományos közösségben egy ilyen, hát félig szenzáció, félig felháborodás. Az pedig az volt, hogy kanadai kutatók egy $100,000 összköltségű kutatásból fölépítettek újból, gyakorlatilag DNS darabkákat összeillesztettek. A ló egy kihalt, tehát egy már nem létező himlővírus, a lóhimlőnek a vírusát, azt megépítették szintetikus genomikai módszerekkel. Tehát ez azt mutatja, hogy azért himlővírusok azok mindig is egyfajta a génterápia, a biofegyver és a szintetikus biológiának a crossoverében lévő, tehát mindig is egy ilyen nagyon forrongó kutatási terület volt,
És hát ugye a majomhimlőnél is ugye most találgatják az emberek, hogy egy relatíve megváltozott terjedésű vírus, hogy miért. És hát ugye itt is azért vannak mutációk, amik hát nem szokványosak, hát várjuk ki a végét. Ja. Alakul itt azért egy új világrend, most nyilván nem a politikáról, mert az ukrajnai háborúról fogunk beszélni, de azért abból pont ezt akartam mondani, hogy azért ez a kettő összefügg. Nem, hogy itt most van egy óriási verseny, igen. Ugye kétpólusúvá kezd válni most az eddig inkább egypólusú irányba tendáló világrend, igen. És ez fokozhatja ezt a harcot? Hát tehát ami a biofegyverek vagy vegyi fegyverek fokozottabb megjelenését okozhatja? Igen, mert sokkal alattomosabban lehet biofegyverekkel küzdeni. Sokkal szerintem destruktívabb tud lenni egy óriási mass propaganda által megtámogatott biotechnológiai háború, mint egy ilyen, mert és ráadásul a rakétát azt be tudják lőni, hogy hol lőtték ki, hova csapódott a földbe. Hát egy vírusnál, hogy ott az eredetet kezd el visszafejteni, ott már tényleg csak a nagyon spéci kutatók, akik tudják, hogy körülbelül ki, hogy gondolkodik egy adott kutatási közösségbe, azok tudják esetleg visszafejteni, de mivel az interneten az információ már szabadon, tehát most már azt se kell tudni, hogy valakinek a tanítványa, hanem elolvasol egy-két szakirodalmi dolgot, és beleraksz olyan szekvenciákat egy vírusba, hogy gyakorlatilag meg sem tudják mondani, hogy honnan jött az a vírus. Azt, hogy hol engeded el a föld, az neked nem kell ott lenned, hát most elengeded azt a vírust, ez a dolga, a vírus, ez terjed, pont. Utolsó kérdésem, hogy ön szerint, doktor úr, kell-e most itt egy tudós és egy politikus ül. Ráadásul 2014-ben az év példaképe, Európa legnagyobb gyógyszerfejlesztési programjában dolgozó, nem akármilyen szakember, én frakcióvezető vagyok a parlamentben, kell-e a politikának és a tudománynak összefogni annak érdekében, hogy az embereket vagy a társadalmakat megvédjük, és itt most nem csak arra gondolok, ugye a beszélgetésünk során ugye említettem, hogy kétféle aggodalom van egy tényleges, illetve pont attól, hogy a hisztériakeltéstől is van egy félelem. Tehát nem csak arra gondolok, hogy most tudományosan tudunk-e olyan, nem tudom, védelmi pajzsot építeni a társadalom fölé, igen. Ami mondjuk megvéd őket ilyen akár biofegyverektől, de akár a természetes úton megjelenő járványoktól, de arra is gondolok, hogy akár a média által, vagy akár bizonyos körök, akár globális körök által gerjesztett hisztéria esetén mondjuk valamilyen védelmet adjunk az embereknek. Tehát, hogy ilyen jellegű védekezésben kellene gondolkodni a tudomány és a politika, az állami vezetők, igen. részéről. Tehát, hogyha van egy felelős politikus, aki tényleg komolyan gondolja, hogy az ország prosperitását, jólétét, biztonságért dolgozik, annak a politikusnak komolyan kell venni, hogy jelenleg a tudomány elért egy olyan szintre, tehát a betegségek molekuláris szintű megismerése, vagy molekuláris szintű manipulálása, az lehetőséget ad arra, hogy gyakorlatilag apró 100 nanométeres fehérje nukleinsav komplexekkel háborúkat indítsunk, vagy országokat befolyásolunk, stb. Tehát erre föl kell készülni, és a nemzeti érdekeket szolgálatába állítani, mert gyakorlatilag ugye most itt egy ilyen népegészségügyi központban vagyunk, ahol ugye mi béreljük a laborokat, itt nagyon jó szakemberek vannak, de talán még ők sincsenek fölkészülve arra, hogyha egy célzott támadás történik mondjuk egy ország ellen, vagy Magyarország ellen, egy ilyen virális vagy biofegyver. Erre föl kell készülni egy országnak, mert ez már nem a jövő, ez már itt van, és itt kopogtat, ugyanúgy, ahogy ugye van kibernetikai védelem, mert ugye az informatikát sem most már arra használják, hogy a YouTube-on megnézzünk videókat, hanem az, hogy befolyásolnak államok működését, hacker adatok, stb. Tehát ezt komolyan kell venni, mert ez gyakorlatilag a biofegyver fejlesztés és a tudomány az kéz a kézbe járnak.